Jó napot kívánok! Önök a Déli Híradót látják, főbb híreink röviden. Levelet írtak a szocialisták a köztársasági elnöknek, hogy ne írja alá a nemzeti otthonteremtési közösségekről szóló törvényt, jelentette be Tóbiás József a parlamentben. Két évre meghosszabbította Ben Stork szövetségi kapitány szerződését az MLS, és a nemzeti pedagógus kar is bírálja a kormányt, hogy csak a tiltakozásra mozdultak, pedig ők is jelezték a bajukat korábban. És most a részletek. A katalán polgári védelem még vasárnap jelentette a barcelonai főkonzulnak, hogy a buszbalesetben valószínűleg 3 magyar sérült is van. Azóta 2 feltételezett magyar sérültről kiderült, hogy az egyik nem is volt a buszon, a másik pedig nem magyar állampolgár, mondta a Startban Menczer Tamás, a külgazdasági és külügyminisztérium szóvivője. Egy 24 éves magyar állampolgár sérültje van, egy fiú. A balesetnek, akinek mindkét karja eltört, kórházba szállították, és természetesen a szükséges ellátást megkapta. Kovács Barnabás főkonzul azonnal megszakította a programját, meglátogatta a magyar fiatalembert, beszélt vele személyesen, azt lehet mondani, hogy lelkileg jól van, sőt, bármilyen furcsa ilyen helyzetben örül, nyilvánvalóan annak, hogy egy ilyen súlyos balesetben nem sérült meg még jobban. Levelet írtak a szocialisták az államfőnek, hogy ne írja alá a nemzeti otthonteremtési közösségekről szóló törvényt, jelentette be a frakcióülés után Tóbiás József, a szocialisták elnöke, a parlamentből Kiss Ferenc tudósít. Matolcsy György a kiszolgáltatottak vámszedője lett, ezért le kell mondania, ezzel kezdte sajtótájékoztatóját az MSZP elnöke. Tóbiás József szerint a jegybank elnöke 250 milliárd forintot akar eltüntetni az adófizetők szeme elől, amit a devizahitelesektől és a gyengén tartott forint árfolyamból szerzett meg. Tóbiás József arról is beszélt, levélben fordultak Áder Jánoshoz, hogy ne írja alá a nemzeti otthonteremtési közösségről szóló jogszabályt, hanem küldje vissza az Alkotmánybírósághoz. Az MSZP szerint a NOK nem más, mint jogszabályokra épített korrupció. Tóbiás József ehhez még azt tette hozzá, hogy a NOK éppen azoknak nem segít, akiknek nincs fedél a fejük felett. A szocialisták elnöke azt is megismételte, a sztrájk és a munkatörvénykönyvének módosítását kezdeményezik azért, hogy a tanárok jogszerűen tudjanak sztrájkolni az őket ért sérelmek miatt. Az Együtt az Olafhoz fordul az építőipari megatender miatt, mert az ellenzéki párt szerint a Fidesz arra készül, hogy egyszerre 420 milliárd forintnyi munkát juttat közpénzből fideszes oligarcháknak, írja közleményében Berkecz Balázs, az Együtt elnökségi tagja. A hvg.hu számolt be arról, hogy a Nemzeti Fejlesztési Programiroda követelményeinek szinte csak a Duna Aszfalt Kft., a Mészáros és Mészáros Kft. És a Békés Drén Kft. Képes majd megfelelni. Berkecz Balázs, az Együtt elnökségi tagja a közleményében meg is nevez néhány fideszes oligarchát, akiknek a cégei a többi között eséllyel indulhatnak a tendereken. Mészáros Lőrinc és Szíj László szerepelt a felsorolásban. Minden magyar családot közvetlenül érint, hogy az Európai Unió több korábban elnyert támogatás kifizetését visszatartja a csalások, a szabálytalanságok és a visszaélések gyanúja miatt, mondta a Startban Grézi Zsolt, a DK szóvivője. 775 milliárd forintnak megfelelő összegről van szó, ami a teljes elnyert fejlesztési keret csak nem 10%-a. Az Uniónak a magyar pályázati rendszer tisztaságával kapcsolatban vannak kétségeik, azt vizsgálják, de ahhoz, hogy a programokat ne kelljen leállítani, a magyar kormánynak 500 milliárd forint hitelt kell felvennie. Az Orbán kormány mindennek a pótlására eddig több mint 500 milliárd forint hitelt vett fel, ami hát egyrészt ugye Orbán Viktor azt mondta, hogy ők nem vesznek fel hitelt, mert az növeli az államadóságot, és neki kiemelt küzdelme van az államadóság ellen, kiderült, hogy annyira harcol az államadóság ellen, hogy folyamatosan rekordon tartja az magyar államadóságot. Másrészt pedig, hát ez nagyjából azt jelenti, hogy minden magyar állampolgára 60-65 ezer forint adóságot vett fel a csecsemőktől az aggasztyánig Orbán Viktor kormánya, hogy megpróbálja a csalás miatt visszatartott pénzekből ezeket a projekteket mégiscsak valamilyen módon megvalósítani. Az állami földek eladásáért felelős fideszes államtitkár nem ad több interjút a Hír TV-nek, amiért a csatorna egyik riportere megkérdezte tőle, hogyan juthatott rekordidő alatt önkormányzati bérlakáshoz Inárcson. Bitai Márton őrs ugyanis a Hír TV szerint 2009-ben azonnal megkapott egy 101 négyzetméteres önkormányzati lakást Inárcson,
és azt 4 éven át bérelte, míg más családok éveket várnak egy ilyen lehetőségre. A Hír TV kérdésére azt válaszolta, külön szerettünk volna költözni, és egy ilyen településen sajnos nincsenek lakások, egy családi házat megvásárolni akkor nem tudtam volna, építeni nem tudtam volna, ezért igénnyel fordultam az önkormányzathoz, és ha emlékeim nem csalnak, akkor 4 éven keresztül egy rendes bérleti szerződés keretében havi bérleti díjért béreltem a lakást, amit egyébként fel is újítottam. Bitay nyilatkozata után azt mondta a riporternek, jelezze a Hír TV-ben, hogy nem kap többi interjút tőle. Nem lehet sikeres az internet fejlesztése az állam aktív részvétele nélkül. Ezt szolgálta a nemzeti konzultáció, mondta Dajcs Tamás, a Fidesz uniós parlamenti képviselője a Startban. Az államnak döntő szerepe van az infrastruktúra fejlesztésben. 80 milliárd forintos támogatásra már lehet pályázni. 2018 végére minden háztartásban ott lesz a szupergyors internet. A társadalmi felzárkóztatáshoz nélkülözhetetlen az oktatás fejlesztése. Az államnak az adatokhoz való hozzáférés megteremtésében sok dolga van, és az áfa csökkentését is elhatározták. Most a húsvétet megelőző héten fog egy olyan kezdeményezést közé tenni az Európai Bizottság, amely kezdeményezés sokkal nagyobb szabadságot ad az egyes tagállamoknak a kedvezményes áfa körbe sorolás tekintetében. Ha ezek az értesülések megfelelnek a valóságnak, akkor azt jelenti, hogy a magyar kormány saját hatáskörben dönthet teljes egészében, nem kell semmifajta egyeztetést végrehajtani, vagy épp semmilyenféle egyeztetése nincs szüksége az Európai Bizottsággal, de akár így, akár úgy 2017. január 1-től olcsóbb, legalább 10%-kal olcsóbb lesz Magyarországon az internetezés. 100 milliárd forint hiányzik az oktatási rendszerből, mondta György László, a kormány közeli századvé gazdaságkutatóintézet vezető közgazdásza az M1 vasárnap esti műsorában. Szerinte az Eurostat adatai alapján 3%-kal van Magyarország elmaradva az uniós átlagtól, ha a nemzeti jövedelemben az oktatásra fordított arányt vizsgáljuk. Így jött ki a 100 milliárd forintnak megfelelő összeg. A tiltakozók csak nem 7-szer ekkora hiányról beszélnek, mert szerintük 2%-kal fordít kevesebbet a magyar kormány az oktatásra, mint amennyi az uniós átlag. A diákok teljesítményéről azt mondta, hogy a magyar diákok az OECD középmezőnyének alján helyezkednek el, és ezen belül nagyon egyenlőtlen az elosztás itthon, mert óriási a tudáskülönbség a világ élvonalát képviselő elit gimnáziumok tanulói és a vidéki leszakadó területek diákjainak tudása között, mutatott rá a kormány közeli századvég vezető közgazdásza. Bírálja a kormányt a Nemzeti Pedagógus Kar. Az MT-nek adott nyilatkozatuk szerint évek óta jelzik, hogy baj van, és rossz irányba megy az oktatás átalakítása. Érdemi korrekcióra azonban a civil tiltakozásokig nem került sor. A kormányhoz közel álló pedagógus szervezet szerint a köznevelési kerekasztal alkalmas lehet arra, hogy érdemi javaslatokkal segítse a döntéshozókat a szükséges változtatások meghozatalában. A tempón viszont gyorsítani kell. Kiemelték, a pedagógus kar küldöttei gyakorló pedagógusok, és a kollégáiktól kapott kritikák alapján az elmúlt 2 évben már többször jelezték, egyre nehezebb a mindennapi munka az intézményekben. A pedagógus kar ezért is elégedetlen, mert a jelzések ellenére lassan és csak az erősödő civil kezdeményezések hatására kezdett érdemi tárgyalásokat a kormányzat. Péntek óta van bizonyíték arra, hogy Erdősiné és a Kopasz csoport együtt léptek fel a Fekete Kedden a választás szabadsága ellen, mondta a Startban Nyakó István szocialista politikus. Felháborítónak tartotta, hogy hiába kérték a testületet, vegyék a bizonyítékok közé az utcai felvételeket, és ott tekintsék is meg azokat. Ezt a bizottság elutasította, leszavazták a javaslatot. Én ma 14 órakor oda fogok menni a Nemzeti Választási Iroda elé, és 2 darab kérdést fogok beadni mind elnökasszonynak, mind pedig elnök úrnak, miért titkolták el ezeket a felvételeket, és miért csak a jogorvoslati határidő letelte után tudták nekem kiadni 14 nap, akkor, amikor egy internetes portálnak 2 nap alatt sikerült megszerezni felvételeket. Nem a fakivágásra kirendelt munkásokkal van bajuk a Városliget védőinek, mondta a Startban Barabás Rihárd, a Párbeszéd Magyarországért elnökségi tagja. A tiltakozók tudják, hogy a döntéseket a Liget fájról nem azok hozzák, akik végrehajtják a feladatot, de csak velük szembesülhetnek. Az egész Városliget projekt igazi oka az,
hogy Orbán Viktor fel akar költözni a várba, és ezért kell onnan elköltöztetni a múzeumokat, mondta a PM politikusa. Nagyon erős a politikai kapcsolata között, hogy Orbán Viktornak van ez a hatalmi mániája, hogy ő fel akar költözni a várba, onnan le akarja költöztetni a múzeumokat, hogy ő szeretne így fent ülni, lenézni a városra, a hatalmat folyamatosan reprezentálni fentről, és éppen ezért van ez az egész őrült, sok milliárdos projekt, hogy ő ezt a hatalmi vágyát kiélhesse. Tehát ilyen értelemben és politikai értelemben ez abszolút kapcsolódik. Göncz Árpád néhai államfőről nevezné el a 13. kerületi önkormányzata az Árpád híd Pesti híd főjénél lévő, a Teve utca, Petneházi utca mögötti, a Petneházi utcáig tartó területet. A képviselőtestület felhatalmazta Tóth József polgármestert, hogy forduljon a fővárosi közgyűléshez az átnevezés miatt. Mert az új városközpont területén található tömegközlekedési megállóhelyek elnevezését is meg kellene változtatni. Például a metró megálló neve Árpád híd helyett Göncz Árpád városközpont lehet. Az október 6-án elhunyt volt köztársasági elnök személye és munkássága előtt tisztelegne a közterületi névadással a kerület, írja az Index. Szinte bizonyos, hogy nem kezdi meg a működését a beígért április eleji időpontban a Nemzeti Kuka Holdingként emlegetett Nemzeti Hulladékgazdálkodási Koordináló és Vagyonkezelő ZRT, írja a Magyar Nemzet. Még a társaság működését szabályozó kormányrendelet is csak tervezett formájában létezik. Nem készült el az országszerte mintegy 4 millió háztartást kiszolgáló állami szemétszállító társaság számlázási rendszere sem. A Nemzeti Hulladékkezelő Társaság mostanáig nem kötött szerződéseket sem az önkormányzatokkal, sem a szemétszállítási szolgáltatást végző cégekkel. Hogy vagy Kuba? Ezt a kérdést tette fel Twitter oldalán spanyolul Barack Obama amerikai elnök, miután a repülőgépe leszállt Havannában. A bejegyzésben még azt is írta, hogy a kérdést hamarosan a kubai embereknek is felteszi. Az 1959-es kubai forradalom győzelme óta Obama az első hivatalban lévő amerikai elnök, aki a kommunista vezetésű Szigetországba látogat. Útjának célja, hogy mandátuma lejárta előtt biztosítsa a két ország között 2004-ben kezdődött enyhülés tartósságát. Bűnösnek ítélte az oroszországi Donyecki Városi Bíróság Nadzsija Savchenko ukrán pilótanőt. Azzal vádolták, hogy köze volt két aknatűzben meghalt orosz tévés halálához, és részt vett békés polgári lakosok meggyilkolásának kísérletében és illegális határátlépésben. Savchenko, aki a tárgyaláson nem ismerte el bűnösségét, korábban közölte, hogy nem akarja megfellebbezni az ítéletet. A büntetés mértékét kedden hirdeti ki a bíróság. Az ügyészség 23 évi szabadságvesztés kiszabását kérte. Meghosszabbította Ben Stork szövetségi kapitány szerződését a Magyar Labdarúgó Szövetség, jelentette be Csányi Sándor, a szövetség elnöke hétfői sajtótájékoztatóján. Függetlenül a nyári EB-n elérendő eredményektől Ben Stork új szerződést kapott, még két évig lehet kapitány, másodedzőjével, Andreas Müllerrel együtt. Most pedig következzenek a részletek a várható időjárásról Gesztesi Mátétól. Szervusz, köszöntöm a kedves nézőket! Hideg front vonul át fölöttünk, a reggeli fagyos és a délelőtti hideg idő azonban délutánra javulni fog. Észak felől várhatóan csökken a felhőzet, helyenként pedig akár órákra is kisüthet a nap. Északkeleten, illetve északon azonban további záporokra számíthatunk. Az ország középső részén rövid időre mérsékelt légmozgásokra van továbbá kilátás. A nappali csúcshőmérséklet 13 és 15 fok között valószínű. Nálunk a következő napokban folytatódik a lehűlés, amely csütörtökön éri a negatív csúcspontját. Ezen kívül felhős, kedden csapadékos időre van kilátás, péntektől viszont jön a jó idő. Én ezzel minden jót kívánok önöknek, viszontlátásra! És ezek voltak a déli híradó hírei, 16:50-kor Villák híradóval várom majd önöket. További szép napot kívánok, viszontlátásra!